Benne lesz a kezdőcsapatban? Hát nem tudjuk, hát edző titkolódzott. Akkor még taktika sincs? Semmi Újságíró sincsen. kellett? Azt mondták, hogy fussunk sokat. 11-esek? Semmit nem tudunk, semmit sem tudunk. Teljes ugrás a sötétbe. Igen, volt már, hogy a frakciócsapat együtt játszott, úgyhogy nem voltunk igazán formában, nem nagyon találtuk meg egymást. És picit a pálya is széles volt, úgy éreztem ahhoz képest, mint ami... Az látszik, miniszterelnök úr, hogy önt kizárólag csak a pénz és a foci érdekli. Dupla rombusz felállásra álltunk át, és ez 3 gólt hozott. Nekünk sportszerű bíráskodás mellett egy igazságos döntetlen született. Címet védtünk, tavaly is mi védtük meg, vagy mi nyertük meg a kupát, csak tavaly rosszul játszottunk. Meg rossz volt az időjárás.